A hidegrekord ellenére sokan kíváncsiak voltak Csepel első nyílt karácsonyi ünnepére, amelyet a Szent Imre téren a Szökőkút előtti területen rendeztek meg. A program első felében a Mátyás király általános iskola növendékei a betlehemes játékot mutatták be a színpadon. A vacogós idő nem fogott ki a gyerekeken, és remek kis műsort adtak elő a kissé fagyoskodó közönségnek. Az ezt követő technikai szünetet kihasználva remek lehetőség nyílt a tér két oldalát közrefogó árusok portékáinak megtekintésére, felmelegítés gyanánta a kisebbek forró kakaót vagy teát és kalácsot, a nagyobbak pedig forralt bort vehettek magukhoz. Amíg a meleg italokkal olvasztgatták belsőjüket az emberek, a színpadon havas táj és két manó jelent meg, beharangozva a gyerekek által várva várt Mikulást. A manók megénekelték a didergő apróságokat, és kisvártatva megérkezett a nagyszakálú jótevő is, aki tele zsákkal és jókedvel lépett a kicsik és nagyok elé. Ezután következett a közös produkció. A télapó és a manók az apróságokkal együtt mondtak mesét, énekeltek karácsonyi dalokat, játszottak és megtanulták a Mikulást szánon hozó rénszarvasok neveit is. A bensőséges hangulatú műsort követően a csemeték szinte megrohanták a piros ruhás puttonyost egy-egy közös fotóért és némi nyalánkságért. Alfogámás úr, igazi téli hangulatban itt vagyunk a Szent Imre téren. A színpadon Mikulás varázsolja a gyerekeket, forralt bor, minden, ami kell egy ilyen kellemes hangulatban. Erre gondoltam, amikor ezt megálmodta? Egészen pontosan erre gondoltam, és nagyon örülök, hogy így sikerül ez a mai nap. Annak ellenére, hogy eléggé hideg van, de hát a télhez ez hozzátartozik, de esik a hó, és azt gondolom, hogy minden adott ehhez a hangulathoz, amit itt szerettünk volna megteremteni. Az elmúlt években én nem találkoztam Csepelen ilyen rendezvényen, pedig azt gondolom, hogy ez egy nagyon szép, hagyományteremtő dolog lehetett volna. Miután megnyertük az önkormányzati választást, nyilvánvalóan a kerület irányítása, ami kezünkbe került, és ennek egyik momentumaként nyilván ez nem a városüzemeltetéshez tartozik, de én azt gondoltam, hogy egy hagyományt teremthetnénk azzal, hogy minden karácsony évvégén rendezünk a csepeli gyerekeknek, szülőknek, nagyszülőknek, dédnagyszülőknek egy karácsonyváró rendezvényt a Mikulással. Szeretném, hogyha ebből hagyomány lenne. Bízom benne, hogy évekkel később itt egy sokkal nagyobb volumenű rendezvényt tudunk tartani majd ezzel kapcsolatban, de egyébként ezzel a mostani rendezvényel, létszámával és minden egyébbel együtt tökéletesen meg vagyok elégedve. Ez volt a célunk első alkalommal. Hogyha megnézzük a szervezést, mi kell ehhez? Tehát, hogy ez létrejön, nem hiszem, hogy csak pénz kell ehhez. Igen. Ehhez elsősorban szükség van természetesen pénzre, de szeretném elmondani, hogy ez a rendezvény a csepeli önkormányzatnak nagyon minimális kiadásába került. Itt a legfontosabb dolog, amit el tudok mondani a szervezéssel kapcsolatban, az összefogás és a mindenkinek a tenni akarása. Én ezúton is köszönöm egyébként a hivatal dolgozóinak, azon dolgozóinak, akik segítették ezt a megszervezést, illetve a képviselőtársaimnak, akik részt vettek ennek az egész rendezvénynek a megszervezésében. A rendezvényen találkoztunk Németh Szilárd polgármesterrel is, aki szintén csemetéjét hozta el az ünnepségre. Szerintem nagyon jó, a gyerekek nagyon élvezik, csak egy kicsit hideg van. Talán a... De hát tél van, az a helyzet. A polgármester azt mondta, Borbi, a polgármester, hogy ebből most már biztos, hogy hagyományt fognak teremteni. Hát ezzel a céllal rendeztük ezt. Nyilván ki kell próbálni először, ilyen kicsiben, aztán utána meglátjuk, hogy tudjuk-e nagyobban. Hogyha a hagyomány teremtődik belőle, akkor annak nagyon fognak örülni, azt gondolom elsősorban a gyerekek, de a csepeliek is. Bécsben, Münchenben, meg más nagyvárosokban is egy ilyen kicsiben kezdődött a Mikulás, a karácsony, a várakozás ünnepének a megünneplése, és aztán most pedig azt látjuk, hogy óriási rendezvényeket tartanak. És mindenki boldog, elfeledi a gondjait, várja a kis Jézus megszületését. De hogy érzed magad? Jó itt? Igen. A karácsonyi ünnepség után az önkormányzat munkatársai, a képviselők a Vöröskereszt Ady Endre utcai hajléktalan szállójára mentek, hogy teát, kakaót és kalácsot vigyenek a szálló lakói számára. A forró italokat és a süteményt Makula László, az intézmény munkatársa vette át, és köszönetet mondott az ott élő emberek nevében a nemes gesztusért.